Na szevasztok, akkor bemutatunk egy lézerhegesztés folyamatot. Szia Laci! Sziasztok! Szóval, ez itt a probléma, meg van sérülve, azt kell fölépíteni. Pontosabban Laci fogja felépíteni, én meg csak közben kamerázok. Erről van itt szó. Ez egy lágy anyag, 23-12, szóval puhával kell hegeszteni. Nagyjából a gépbeállítást is bemutatjuk, de nyilván a szakmai titok. Ugye, ezzel fogsz hegeszteni? Nagyjából ez a beállítás. Áramerősség, átmérő, millisekundum, hertz. Oké. Akkor Laci elkezdi. Én oda ballagok a kamerához, vagy akkor a felvételhez, és megpróbálom megörökíteni így. Itt látjátok, ugye ez a problémás terület, le van teljesen csorbulva. És akkor itt lehet látni, hogy Laci középre épített föl egy élt, hogy folytatólagos legyen. Most ugye átállítja. Átállítja úgy, hogy most azt az oldalt fogja hegeszteni. Szóval itt van a hegesztés, ezt hegesztette, oldalra fordította, és most feltölti ezt a területet. Na majd még visszatérünk erre, hogy halad a Laci. Ugye az irányokat joystickkal irányítja. Közben ezt a másik gépet is bekapcsoljuk, mert jött rá munka. Itt van az a kis betét. Hát nem tudom, hogy mennyire látszik. Le van csorbulva az éle körbe. Azt kell fölrakni. Igazából ezt forgató lenne jól csinálni, de az most az a Laci gépén van. Ezen nincsen forgató. Ez egy 120 wattos lézer, Vision márkájú, az pedig ugye
egy 200 wattos gép, Alfa márkájú. Na és hogy elnézem, időközben Laci be is fejezte. Azt mondja, hogy kicsit megtisztítjuk. Na, és akkor itt jól lehet látni, hogy gyakorlatilag ez lett belőle. Maga a hegesztés nem volt több negyed óránál. Ugye mondanom sem kell, hogy ennek ugye az előnye, mert hogy a szerszámos azt kézből visszapucolja, nem kell fölrakni gépre, nem kell programot írni, nem kell marni, nem kell szikrázni. Megmunkálják, és mehet is vissza gyártásba a szerszám. És a negyed órás hegesztési idő az nem egy olyan költség, amit nem érné meg, vagy akár kidobni és egy újat csinálni, mert megsérült a szerszám. Itt most szintén azt lehet látni, amit a Laci csinál, hogy középre folytatja az élt. Itt lehet látni az egyik él, szépen végighegeszti egészen a másik élig, összeköti a kettőt, gyakorlatilag egy hidat képez, és amikor ez megvan, akkor egyik oldalra dönti a darabot, másik oldalra dönti a darabot, és feltölti a hiányzó részt. Ennyi. Sokkal gyorsabb, egyszerűbb megoldás, mint döntögetni ide-oda a darabot.